Ezt a számot nagyon sok szeretettel küldi a Sky a feleségének, a Tündinek Martonvásárra, Valentin nap alkalmából, és ezzel a számmal szeretné kifejezni, hogy mennyire szereti. Legyetek szerencsések! Nem volt ilyen szép az életem, amíg meg nem jöttél, kedvesem. Te vagy az, kit megszerettem, veled más emberré lettem, megváltoztattad az életem. Immáron 8 évennek, hogy én tégedet szeretlek, azóta élünk mi boldogan. Adott az Isten 4 gyermeket, együtt élünk boldog perceket. Teltek napok, évek múltak, emlékeink megfakultak, de a szívünk nem változott meg. Ugyanúgy szeretlek téged, és ez így lesz, amíg élek. Tiéd az én szívem, kedvesem. Per i tuoi me sam dužene.